Figyelj, nem kell elmennünk vacsorázni csak azért, mert szülinapom van. Ne butáskodj, ez egy különleges este. Hányszor lesz valaki 40 éves? Mi felénk úgy 4-szer. Nos, csak is az első alkalom számít. Rendben. Szóval csak ketten leszünk? Hát persze, hogy ketten. Ki más lenne még ott? Nem is tudom, a barátaim, a családom, és egy bűvész. Ó, a csudiba, hogy jöttél rá? Nos, amikor eljöttem, Jake éppen tusolt, Charlie hosszú nadrágot vett, és Berta azt mondta, hogy balfék szülinapjára megy. Ó, jó, nem mondta biztosan. Ígérd meg, hogy meglepődsz. Ó, te jó ég! Micsoda meglepetés! Nem ismerem őket. Külön teremben leszünk. Bocsi. Van egy külön termünk. Folytassák csak. Gazpacho! Ilyen csodálatos ötlet, egy romantikus vacsora kettesben veled. Ó, te jó ég, hát ti... Nincs itt senki? Nem értem, egy órája itt kellene lenniük. Igen, nincs mit tenni. Ez van, a családom önző rohadékok gyülekezete. Meglepetés.